Kedves utasaink! A következő videóval szeretnénk bemutatni önöknek weboldalunk használatát, és segíteni önöknek az ajánlatok közötti keresésben, illetve az ajánlatkérés elkészítésében. Az aktuális akcióinkat minden esetben az akciók fül alatt találhatják meg. A főoldalon, a sárga kereső felületen tudnak a szállodai ajánlatokra különböző szempontok alapján rákeresni, mint például indulásdátuma, település, ellátás. A főoldalon mindig a közeli indulású akciós utazásokat találják meg. A szálloda nevére kattintva bővebb információt olvashatnak a szállodáról, illetve a leírások alatt megtalálhatják a foglalható időpontokat. Miután kiválasztották az utasok számát, az árra kattintva előjönnek a foglalható szobatípusok. A szobatípus mellett egy színes és egy fekete-fehér PDF ikon található, amely az aktuális ajánlat színes nyomtatható változatát tartalmazza, amelyet akár ismerőseiknek is tovább küldhetnek. Amennyiben ajánlatunk elnyerte tetszésüket, a baloldali legördülő menü segítségével adják meg a kiválasztott szobatípust és a szobaszámot, majd kattintsanak a harmadik lépés szobaár kiszámítása gombra. A rendszer részletezve feltünteti a kiválasztott ajánlat részleteit és az árakat. Az utazás ára mellett feltüntetett ár minden kötelezően fizetendő költséget tartalmaz, így a részvételi díjat, a repülőtéri illetéket és az útlemondási biztosítást is. Kattintsanak a Tovább az utasadatok megadásához gombra. Itt újból áttekinthetik a választott utazás részleteit, illetve meg kell adniuk az utazók adatát, így az utas nevét, e-mail címét, lakcímét, telefonszámát. Az alsó mezőben az összes utas nevét meg kell adni, itt a főutas nevét újra be kell írni, valamint a pontos születési dátumokat is. A kis négyzetbe kattintva fogadják el utazási szerződésünket, majd kattintsanak a Küldés gombra. Utazási szerződésünk feltételeit a szövegre kattintva tekinthetik meg. Az ajánlatkérés beérkezését követően kollégáink telefonon vagy e-mailben maximum 24 órán belül felveszik önökkel a kapcsolatot.